Számomra a Sea of Thieves mindig is a kalandozásról szólt. Egy nagy nyitott világ, tele lehetőségekkel, melyet remekül egészítenek ki a játékban található tótélek, melyek tulajdonképpen sztori alapú küldetések. Az első ilyen küldetéscsomag a Shores of Gold néven található meg, mely 9 különböző küldetést tartalmaz, és segíteni fog minket abban, hogy megszerezzük a misztikus erővel bíró Shroudbreakert, melynek segítségével eljuthatunk a másképpen nem megközelíthető Shores of Gold szigetre. De mielőtt ide eljutnánk, jó néhány más érdekes kaland vár ránk. Egyik ilyen a Wild Rose nevű történet, mely Valentin napra való tekintettel tökéletes alkalom lehet arra, hogy pároddal, vagy akár egyedül is végigjázd, ha szereted a romantikus történeteket. Készítsd be jóféle talléroszt és krogot, és kezdhetünk is neki Rose és George történetének. A Wild Rose Story-t Sanctuary Outposton tudjuk elkezdeni. Madame Olive segítségünket kéri abban, hogy felkutassuk legjobb barátnőjét, Rose-t, aki beleszeretett egy George nevű, jóképű kalózba, de mindketten eltűntek még esküvőjük előtt. Szerencsére Olive birtokában van Rose naplója, aki annak reményében bízza azt ránk, hogy sikerül felkutatnunk néhány emléket, amelyekről Rose említést tett kalandjai során. Ezen tárgyak birtokában Olive úgy gondolja, hogy el fog tudni készíteni számunkra egy olyan mágikus iránytűt, melyen Rose és George nyomára bukkanhatunk. Rose naplójából megtudhatjuk, hogy Sailors Bounty szigeten találkozott először George-al. George visszahúzódó típus volt, csendes, cseppet sem nevezhető olyas valakinek, aki kalóz életre termett. Rose-nak többször is ki kellett menteni a bajból őt, így történt ez közös kalandozásuk 5. napján is. Történt ugyanis, hogy Cannon Cove szigeten George haramiák csapdájába esett. Szerencsére viszont segélykiáltásait meghallotta Rose, és mind a 4 banditát más világra küldte. Ekkor nevezte elő George Wild Rose-nak. Szemmel láthatóan tetszett neki az új beceneve. A 24. napon közel kerültek ahhoz, hogy Captain Rook egy csontvázátkos kalóz karmai közé kerüljenek, de szerencséjükre sikerült elmenekülniük. Rose egyre jobban kezdte megkedvelni George-ot, aki egyik alkalommal egy békés, tábortűz mellett eltöltött estén valamiféle fűszeres itallal kedveskedett neki, miközben a tolvajok tengerén megélt kalandjaikról meséltek egymásnak. Később elfogadtak egy küldetést Madame Olive-tól, melyet Captain Quickshot-ra tűztek ki. George egyre többet kezdett elsajátítani a kalóz életből, így együttes erővel sikerült más világra küldeni a kapitányt. Jól megérdemelt jutalmuk megszerzése és az Outpost-ra történő visszaérkezések előtt tettek egy kis kitérőt Lagoon of Whispers sziget felé, ahol Rose nagy kedvel kezdte el mesélni, hogy milyen jó párt alkotva teljesítették első közös küldetésüket. George pedig minden szó nélkül megcsókolta Rose-t. Ettől kezdve pedig egy párt alkotva szelték a habokat a tengeren, melyet egy ósdi ládában talált szerelmes medálpárral pecsételtek meg. Ekkor jött a közös ötletük, hogy kalandozásaik kezdetére örökre emlékezvén elrejtenek egy-egy számukra fontos tárgyat. George a különleges fűszeres dobozkát választotta, Rose pedig egy számára igencsak kedves zenélő dobozt. A szerelmes pár viszont nem nyugodhatott, ugyanis Captain Rook ismét nyomukra akadt, és azóta senki sem hallott felőlük. Ezért is kérte Madame Olive a segítségünket. Az általunk felkutatott fűszeres és zenélő dobozkát visszajuttatva Olivehoz, ő képes volt számunkra megalkotni egy mágikus iránytűt, amely képes megmutatni a George és Rose által viselt medálok helyét. Elsőként Rose felkutatására indulunk, akit meg is találunk egy szigeten, viszont nem egészen úgy, ahogy azt szerettük volna. A nála talált jegyzetekből kiderült, hogy Captain Rook mindvégig George-ot kereste, a csontvázátok miatt pedig rögeszméjévé vált, hogy elszakítsa őt Rose-tól. Amint láthatjuk, sajnos sikerrel járt. George megtalálása viszont még előttünk áll, mágikus iránytűnket követvén meg is találjuk a medált, az viszont nem George nyakában lóg többé, hanem Captain Rook birtokában van. Tőle megtudhatjuk, hogy George is valószínűleg hasonlóan szomorú sorsa jutott, mint szerelme, Rose. Captain Rooknak bűnhődnie kell. Feladatunk teljesítése után pedig fel is vehetjük George medálját. A sztori pedig ott fog zárulni, ahol kezdődött, azaz Madame Olive-nál, Sanctuary Outposton. A 2 medált átnyújtva számára pedig megtudhatjuk, hogy azokat Rook átkozta el, és bezárta George és Rose lelkét azokba. Viszont Olive egy veszélyes mágiát használva, amely akár az életébe is kerülhet, fel tudja azt oldani. Sikerre járt, ahogy mi is, nekünk köszönhetően a szerelmes pár ismét láthatta egymást, még egy utolsó alkalommal. A történet, mint láthatjátok, nem ért éppen a legboldogabb véget, de talán erre nincs is mindig szükség.
Kösz szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz egy lájkot, azt pedig külön köszönöm. Sokat segít, hogy minél több néző hozzájusson a videó. Ha napra kész szeretnél maradni játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. És mint mindig, találkozunk a tengeren, kalózok. And shine.